Üdvözöllek, Gajdacsi Géza vagyok, és ez a videó arról fog szólni, hogy tulajdonképpen én miért is csinálom azt, amit most csinálok, mit keresek én egyáltalán az interneten. Hát én tavaly novemberben eldöntöttem, november elején, hogy csatlakozom ehhez az üzlethez. Egy kicsit hosszú vajudás volt ez nekem, mert olyan fél év telt el körülbelül attól az időtől, amikor én találkoztam ezzel az üzlettel, és amikor elindultam, hát az egy fél év volt durván. Körülbelül most már 3 hónapja csinálom, egyre több tudásanyaggal rendelkezem, egyre több motivációm is van, tudom most már a céljaimat. Eddig is tudtam, csak talán nem ennyire intenzíven, és hát megoldást nem igazán láttam rá, hogy egyáltalán valamikor jobb élet is lehet ettől a mostanitól, vagy illetve az előzőtől. Cégnél soha nem igazán szerettem dolgozni, most sem nagyon szeretnék, de nem is tudnék, ugyanis nincs a közelben semmiféle olyan se vállalat, se gyár, se semmi, ahol egyáltalán alkalmaznának, pláne az én koromba. Ez már nem egy, hogy mondjam, nem olyan dolog, hogy az ember elmegy, kényelmesen el van, mint valamikor az előző rendszerben, hogy hát mindenkinek kötelező volt dolgozni, mindegy, hogy mit csinál, csak kötelező volt dolgozni. Most nem kötelező dolgozni, de nem is tud dolgozni, aki akar, egyszerűen nincs remény. Én szerintem az országnak nagyon nagy része ezzel küszködik, hogy mindennapi csekkeket befizesse, hogy adok enni a gyereknek, hogy veszek neki cipőt, ruhát, egyéb dolgokat, és a szórakozás, hát az annyira háttérbe szorul, szerintem sok családnál szóba se kerül. Egyszerűen a szórakozás szerintem abból áll, hogy esznek. Az már egy jó szórakozás. Na lényege a dolognak, hogy én ezért csatlakoztam ehhez az üzlethez, mert láttam, hogy olyan emberek, akik padlón voltak, sőt talán még attól is feljebb egy kicsit, és ők felálltak, csinálták, megtanulták, hogy kell csinálni, és most már olyan szinten csinálják, hogy hát nem hiszem, hogy bárkinek bármilyen kifogása lenne az ellen, amit ők művelnek, és olyan szinten csinálják, hogy ezt nekünk meg kell tanulni, hogy ők ezt hogy hozták létre, folyamatosan kapjuk is tőlük az anyagot. Nekem nagyon tetszik, elárulom úgy, ahogy van. Hát most gyorsan még elmondom, hogy mi változott azóta, mióta csatlakoztam. Hát nagyon sok minden. Az egész életszemléletem megváltozott. Tudom most már, hogy mit akarok. Tudom, hogy akarom. És tudom, hogy mivel akarom. Ezzel akarom csinálni, az Empower Network-kel. Jobbat nem találtam. Nagyon sok ajánlatot kaptam az utóbbi időben különböző ilyen csoportoktól, olyan csoportoktól. Olyan is volt, ami úgy tűnt, minthogyha hasonló lenne ehhez az Empower Networkhöz, de valahogy anyag nincs mögötte. Nincs az a tudásanyag, ami itt szerepel, és akkor ugye az már eleve nem úgy működik, ahogy kell. Jaj, még és valamit el ne felejtsek, most van egy nagyon gyönyörű és új Kalutu nevezetű blog oldalunk, ahol hát fantasztikus dolgokat lehet művelni vele, csodálatos blogokat lehet készíteni, ki is használom, minden nap csinálom a blogokat, és minden nap írok és képeket rakok fel, és így tovább. És egyszerűen hihetetlen, mindenre lehet használni. Ez havi kis díja van neki, nem egy nagy díj, és bárki ezt, aki az interneten akar érvényesülni és megjelenni, és azt szeretné, hogy minél többen lássák, sokkal jobb és sokkal hatékonyabb, mint bármilyen weboldal. Ez bármikor változtathatja, akár óránként is, aki ennek a birtokában van. Úgyhogy én javaslok mindenkinek, aki már a padlón van, vagy annak is, aki még nincs a padlón, de a remény sajnos mindenkinek ott van. Ha vállalkozó, azért, ha cégnél dolgozik, azért. Itt mindenkinek gondoskodni kell sajnos most már nyugdíjáról, mert egyszerűen az állambácsi nem törődik velünk. Ezt el kell ismerni. Ez van. Ez a végszó. Hello!